Az ukránok legnagyobb történelmi hősüknek, az államalapító személynek, államalapító ősatyának Bogdan Hmelnickijt tartják, aki a zaporozsjai hetman volt. Feltehető a kérdés, hogy egy 17. századi hadúrnak mi keze van a mai zűrzavaros orosz-ukrán viszonyhoz. Ehhez vissza kell mennünk a 16-17. századba, hogy lássuk, hogy hogyan alakult annak a területnek a sorsa, amelyet ma úgy nevezünk, hogy Ukrajna. A 16. század hatalmi viszonyairól beszélnék először. Azt a területet, amit Zaporozsjének vagy kozákok földjének nevezünk, több állam érintkezési területén helyezkedik el. A legjelentősebb állam ezek közül a lengyel-litván közös ország, amit nem hivatalosan Zsespospolitának hívtak lengyelül. Ez egy nemesi köztársaság volt, itt abszolút a nemesség akarata érvényesült. Jellegében, vallási jellegében a nyugati része az jellemzően katolikus volt, a nemesség jellemzően katolikus volt, a keleti felében a később ukránnak nevezett parasztok pedig ortodox vallásúak voltak. Ettől a kozákföldtől délre éltek a kozákoknak a legfontosabb, a legfőbb ellenfelei, a krími tatárok. Hogyan kerültek oda a tatárok? Egyáltalán hogyan kerültek ide Európába a tatárok, akik egy közép-ázsiai nép? Hát minden a tatárjárással kezdődött. Ami nekünk 1241 muhi, az oroszok, a keleti szlávok számára ugye 1236 környékén indul el. Batukán egy hatalmas hódító hadjáratban az addigra teljesen szétzilálódott részeire szakadt kijevi Rusz különböző fejedelemségeit sorra legyőzte. Aztán fordult Magyarország ellen, nálunk szerencsére nem ért el nagyon nagy sikereket, de ez a keleti terület és a keleti szlávok döntő többsége az ő uralma alá került. Bonyolult diplomáciai küzdelmek után ez az európai része a nagy mongol birodalomnak önállóvá vált, Aranyhorda néven. Batukán leszármazottai vezették. Körülbelül a 15. század második harmadáig egységes volt ez a tatárbirodalom, akkor azonban felbomlott, 3 részre bomlott, magára a krimi kánságra, a volgavidéki asztrahányi kánságra, illetve északkeleten a kazáni kánságra. A kozákoknak ezt a területét keletről pedig az akkor Moszkóviának nevezett orosz területek határolták. Az a hatalmi központ, ami korábban a tatárjárás előtt Kijevben volt, amitől Kijevi Rusznak neveztük ezt a területet, az a hatalmi központ egyre inkább keletre került, már a tatárjárás előbb Jazanyi fejedelemségbe, majd a tatárjárás után a frissen alapított moszkvai nagyfejedelemségbe. Az 1400, egyáltalán honnan jön az elnevezés, ez a kozák elnevezés? Hát ez is egy tatár szó. Ugye tatárul ez a kazak, olyan embert, olyan férfit jelent, aki ilyen kóborló, csellengő, de szabad ember. Amikor létrejött az Aranyhorda, ők pusztai szokás szerint kialakították a határaik mentén a magyarul gyepű elvének nevezett ilyen lakatlan területsávot, és ebbe a területsávba kezdtek el, aztán a 14.-15. századtól kezdve kezdtek el beszivárogni különböző menekültek, kóborlók, akik később tulajdonképpen megalakítják, kialakítják ezt a kozák kultúrát. Ezen a területen nincs semmilyen hatalom, nincsenek kötelezettségek, ez a szabadság. A legfontosabb számukra az úgynevezett kozák szabadság. Ez azt jelenti, hogy lehet, hogy rossz körülmények között élnek, de szabadon élnek, nincsenek jobbágyi kötöttségek. A 16. századra ezeknek a szabad kozákoknak, illetve a lengyel-litván államnak az érdekei teljesen egybeestek, ugyanúgy a krími tatárok ellen akartak harcolni. Ezért aztán a lengyelek fölbéreltek kozákokat a határvédelemre. Őket úgy nevezték, hogy lajstromos kozákok, őket belajstromozták, és mint egy katonai formációban zsoldos katonaként fizetésért határőrizeti feladatokat láttak el. Igen, ám csak, hogy sokkal több kozák volt, mint amennyi lajstromos kozákra szükség volt a határvédelemhez, és ezek a nem lajstromozott kozákok, ezek pedig önálló akciókat folytattak a krími kánok ellen, mert hogy meg kellett élni valamiből,
És ez folyamatos diplomáciai problémát jelentett a lengyel állam számára, és ezért valamit kellett kezdeni ezekkel a nem lajstromos kozákokkal. Az elsődleges cél nyilvánvalóan az volt, hogy valahogy betagozódjanak a lengyel-litván állam rendjébe, hogy ők is jobbággyá váljanak. De ez egy több irányú probléma, mint ahogy korábban már mondtam. Vallásilag is eltértek ezek a kozákok a nemességet alkotó lengyelektől, ugye a lengyelek mindenképpen katolikusok voltak, ők pedig ortodoxok. És nem nagyon szerettek volna jobbágyi sorba süllyedni, a kozák szabadsága számukra mindennél többet jelentett. Úgyhogy számos felkelés, főleg a 16. század végétől kezdve számos felkelést robbantottak ki a lengyelek ellen, és az egyik ilyen leghíresebb, vagy talán legnagyobb felkelést Bogdán Hmelnickij vezette. 1648-ban szövetséget kötött a krími kánnal, és megtámadta a lengyeleket. Egy rendkívül véres háború bontakozott ki, amely során a tatárok nem bizonyultak hűséges szövetségesnek, ezért aztán 1653-ban Hmelnickij új szövetséges után nézett, a hetmanátust szerette volna független államként létrehozni. A zaporozsiai hetmanátus, ez kb. Azt lehet, hogy a zaporozsiai had, ez egy meghatározott terület a Dnyeper folyó környékén. Parog az a lépcső, azt jelenti oroszul, az ilyen vízesések, zuhatagokat is így nevezték, és a Dnyeper középső folyásánál van jó néhány ilyen zuhatag, vízesés, és azt a részt nevezték Parognak Zaporozsnye, az azt jelenti, hogy ezeken a zuhatagokon túli terület. Kifejezetten ezen a területen éltek és tevékenykedtek, de rajtuk kívül gyakorlatilag minden olyan területen létrejött a kozákság, mint intézmény, ahol keresztény állam, jellemzően az orosz állam a tatárokkal került szembe. Tehát a Donnál, a Gyereknél, az Ural mellett a jaiki kozákok, de mindegyiknek más a története. Mi most csak a zaporozsiai kozákok történetével foglalkozunk. Tehát Hmelnickij hetman, mivel nem lévén más szövetséges a környékén, az első Alekszej orosz cárral kötött szövetséget 1654-ben. Az oroszok számára is rendkívül fontos volt ez a szövetség, és szorgalmazták is, hiszen az a terület, ahol a moszkvai állam elterült ebben az időben, nagyon mostoha természeti viszonyokkal rendelkezett. Ellentétben a régi kijevi Rusz déli területei szuperminőségű termőfölddel, Csernoznyommal rendelkeztek. Az orosz államiságnak a bölcséjének tekintették Kijevet, illetve a déli területeket, és mindenképpen szerették volna ezeket a területeket visszaszerezni. Már csak gazdasági okokból is. Oroszországban a 17. század elejére véget ért az a retteget Iván halála utáni közel fél évszázados zűrzavaros időszak, a Smutnaja Vremja, vagy Smuta, amikor mindenféle kalandorok, álcárok próbálták a hatalmat megszerezni. 1613-ban Minyin és Pozsárszkij felkelésével végül is sikerült a Romanovokat trónra juttatni, és hamarosan megszilárdult a cári hatalom ismét Oroszországban, kezdett megerősödni a moszkvai birodalom. 1654-ben, tehát Perejaszlavban szerződést köt Hmelnickij és első Alekszej cár, most a lengyelek ellen. Egy autonóm kozák területet szerettek volna Oroszország területén belül, amely ugyan nem önálló, tehát nem folytat teljesen önálló külpolitikát, de például a tatárok felé igen. Nem vezetik be a jobbágyságot, és egyáltalán a kozák szabadságot fenntartják. Természetesen kitört az orosz-lengyel háború. Nagyon nagy kérdés, hogy Bogdán Hmelnickij, aki egyébként egy nagy formátumú politikus és hadvezér volt, milyen sikereket érhetett volna el állam alapítás területén, egy olyan területen, ahol nem voltak semmiféle hagyományai az államalapításnak, nem voltak pontosan kijelölt határai, és hát a lakossága nagyon-nagyon ragaszkodott az úgynevezett kozák szabadsághoz. Nem tudjuk, hogy Hmelnickij milyen eredményeket érhetett volna el, mert 1657-ben meghalt. Az eredményei nem vesztek el, de az utódja, Iván Vyhovszkij már egy rendkívül zavaros állapotban lett hetman, és egy éven belül óriási káosz lett az egész kozák területen. Vyhovszkij az oroszokkal szövetségben megverte a lengyeleket, aztán
A lengyelekkel szövetkezett az oroszok ellen, tehát itt egy rendkívül zűrzavaros, és mindehhez még jöttek persze a tatárok. 1659-ben a Konotopi csatában a lengyelek segítségével legyőzi az oroszokat. Ugye mindenki azt gondolná, hogy most akkor már rendeződik a helyzet, de nem, mert a lengyel urak ragaszkodtak a szabad kozák jobbágyi sorba sülyeztéséhez, úgyhogy nagyon hamar elveszíti Vihovszky a támogatását, úgy kénytelen Lengyelországba menekülni. Végül hosszú-hosszú küzdelem után 1667-ben kötnek békét Lengyelország, illetve Oroszország. Egy nagyon furcsa megoldást választanak, ketté osztják Ukrajnát, vagy azt a területet, amit ma Ukrajnának nevezünk, a Dnyeper folyó mentén egy balparti és egy jobbparti Ukrajnára. Ugye a folyásirány szerint, hogyha állunk, akkor a jobb parti rész az a lengyeleké lett, a bal parti rész pedig az oroszoké lett. Az oroszok, ahogyan ezt korábban már megtapasztalták a kozákok, a saját területüken szerették volna megszüntetni ezt a kozák szabadságot, és jobbágyi sorba sülyezteni a kozákokat. A kozákok részéről az utolsó kísérlet ez ellen, az utolsó fellépés ez ellen 1708-ban következett be, amikor Iván Mazepa hetman szövetségre lépett 12. Károly svéd királlyal, aki éppen akkor a háborúban állt első Nagy Péter orosz cárral, ugye ezt a nagy északi háborúnak hívjuk, ez vagy 2 évtizeden keresztül birkóztak ott az északi hatalomért, és 1708-ban, tehát ahogy említettem, szövetségre lépnek a kozákok 12. Károllyal, de 1709-ben vívták a poltavai csatát, ahol az összes orosz erő csapott össze az összes svéd erővel, és ezt a csatát sokkal jobb hadvezér volt 12. Károly, mint Nagy Péter, illetve a Péter tábornokai. Mégis az oroszok nyerik, óriási veszteségekkel, de mégis az oroszok nyerik, 12. Károly elmenekül. Egyébként érdekes módon Pesten keresztül, ha valaki a Váci utcába, az Erzsébet híd baloldala felébe, a nem sétáló, hanem a másik részre ellátogat, ott egy iskola található a sarkon, és egy emléktábla emlékeztet arra, hogy micsoda lovas teljesítményt hajtott végre 12. Károly. Néhány hét alatt lovon haza tudott lovagolni Svédországban, mert egyéb ellenségei, dánok, oroszok megtámadták, és otthon is szükség volt rá. A felkelés nem sikerült, és Mazepa azóta gyakorlatilag az orosz történelemben az árulásnak a szinonimájaként szerepel. Az oroszok szép lassan minden jogától megfosztották az oroszországi kozákokat, és az utolsó ilyen jelképes aktus már Nagy Katalin alatt következett be, 1765-ben teljesen megszűnt a zaporozsiai kozákság, tehát teljesen beolvasztották őket a jobbágyok közé. A jobbparti Ukrajnával, ami ugye Lengyelországhoz tartozott, ugye ők sem jártak sokkal jobban, mert pedig Lengyelország hatalmi helyzete rendült meg alaposan a 18. század második felében. Lengyelország háromszori felosztása következik be, 1772, 93 és 95-ben. A mai Ukrajnának egy jó része a Habsburg birodalomhoz kerül, ahol teljesen másfajta viszonyok vannak. Itt is teljes mértékben megszűnik a kozák szabadság, itt is jobbágyosítják a kozákokat. Tehát azt lehet mondani, hogy a 18. század végére a kozák szabadság, az zaporozsiai kozákokról beszélünk, az a kozák szabadság ez teljesen megszűnik. Ellenben Oroszországban elkezdődik az ipari forradalom, egy fejlődési folyamat, és felfedezik, hogy az ukrán területeken milyen csodálatos minőségű termőföld van, ez a Csernozium, és felszántják a sztyeppét, elkezdenek gabonát termeszteni. Eközben a keleti területeken meg felfedezik, hogy amit ma Donbassnak hívunk, azon a területen szinte 1-2 méterre a felszín alatt óriási szélmedencék, vasérctelepek vannak. Úgyhogy nagyon hamar beindul itt az iparosodás az ukrán területen, úgyhogy azt lehet mondani, hogy a 19. század végére a cári Oroszországnak az iparilag egyik legfejlettebb részévé válik. Mezőgazdaságilag pedig a gabonatermelésben pedig világelsők. A világon itt termelik a legtöbb gabonát. Árnyoldalai is vannak ennek a fejlődésnek. 1880-as évektől kezdődően az addig teljes nyugalomban élő zsidóság ellen kezdenek föllépni, megjelenik a legvadabb antiszemitizmus, és megindul az ukrajnai, oroszországi zsidók kivándorlása. Ugyanakkor meg az ipari területeken kommunista, mindenképpen baloldali propaganda jelenik meg. 1950
1945-ben egy forradalmi hullám söpört végig Oroszországon, ez nem kímélte a déli, az ukrán területeket sem. A leghíresebb események Odyesszában történtek. Szergej Eisenstein készített egy nagyszerű filmet, Patyomkin páncélos címmel, amiben hát nem teljesen úgy történtek a dolgok, de rendkívül nagy propagandaértékkel bír a film. Odyessza és Ukrajna világhírűvé válik ezáltal a film által. Az első világháború végén teljes zűrzavar Oroszországban, már 1917-ben először egy polgári forradalom, majd a kommunista puccs következik be, és néhányan úgy gondolják, hogy Ukrajnában, ez főleg Nyugat-Ukrajnára igaz, hogy ők ott egy független államot hoznak létre, úgyhogy kikiáltják a Nyugat-Ukrajnai Független Köztársaságot 1917-ben. Azonban nem él meg hosszú időt ez a független államocska, mert már 1920-ban a szovjet hatalom hatalmas támadást indít nyugat felé, Lengyelország felé, Németország felé, egész egyszerűen elsöprik ezt az ukrán kísérletet. Igaz, hogy az orosz hadsereg Varsónál csúfos vereséget szenved, de az ukrán függetlenség szempontjából ugye ez lényegtelen. Jöttek a lengyelek, és Ukrajnát megint két részre osztották, lengyel, illetve orosz-szovjet részre. A Szovjetunió maga 1922-ben megalakult, és szövetséges szocialista köztársaságok rendszereként írták le saját magukat, így aztán alapítottak egy ukrán szövetségi szocialista köztársaságot is, ez a USS, és hatalmas olyan területeket is hozzácsatoltak, amelyek korábban soha nem tartoztak Ukrajnához. 1927-re Sztálin megszerzi a teljes hatalmat, és ő a saját tervei szerint akarja átalakítani az országot. 1928-ban elindul az első 5 éves terv, illetve beindul a kollektivizálás. 5 éves tervekbe gondolkodtak, megtervezték a jövőt, az iparosítást, és főleg egy nagyon erős ipari, főleg azon belül hadiiparral rendelkező országot szerettek volna létrehozni a Szovjetunióból, mert hiszen készültek egy világháborúra, amelynek segítségével majd az egész világot szocialistává, kommunistává próbálták tenni. Ez a kollektivizálás itt Ukrajnában, ez mondjuk úgy finoman, hogy nem ért el nagy sikereket, illetve szörnyű dolgok következtek be. Ugye az ukránoknak külön szavuk is van erre, ugye ez a holodomor nevű jelenség, amikor azon a területen, ahol a 19. században a világ legtöbb gabonáját termelték, az emberek egész egyszerűen éhen haltak, mert mindent elvett tőlük a kommunista állam. 6-7-8-10 millió, nem tudjuk pontosan a számot, vélemény szerint inkább 8-10 millió ember haláláról van szó. Éhhalálról van szó. Szörnyű. 1939. augusztus 23-án megkötötték a Molotov-Ribbentrop paktumot, ez Lengyelország felosztásáról szólt. Szeptember 1-én a német csapatok nyugatról megtámadták Lengyelországot, a szovjet csapatok pedig tulajdonképpen a Lengyelországhoz tartozó Nyugat-Ukrajnát támadták meg szeptember 17-én. Ahogy az a szovjetektől jellemző, ugye mindenhol a számonkérés, illetve a veszélyes elemeknek a likvidálása elkezdődött, a belügyi csapatok nem csak lengyel tiszteket végeztek ki, nem csak tiszteket végeztek ki, hanem a lakosság körében is hatalmas pusztítást végeztek. 1941-ben azonban jött a német támadás. És ezt Ukrajna, az ukránok egy emberként, felszabadításként élték meg, és a németek segítségére voltak gyakorlatilag minden, csak a legbigottabb kommunisták menekültek el, illetve harcoltak a németek ellen. Azonban a németek, gondolom a fajelmélet, vagy az ő gondolkodásukban úgy szerepelt, hogy a szlávok, az ukránok, azok egy alacsonyabb rendű nép, és így is kezdtek el velük már nagyon hamar viselkedni. És ez nagyon nem tetszett a frissen felszabadított ukránoknak, akik a háború végére nem tudták, hogy tehát egy óriási dilemmába kerültek, nem szerették volna, ha a szovjetek visszatérnek, mert gyakorlatilag ugyanúgy elnyomták őket, mint most a háború alatt a németek. És egy óriási dilemma, ezért aztán megpróbáltak egy önálló Ukrajnát létrehozni. Harcoló csoportok jöttek létre, akik mind a németek, mind pedig a
a szovjetek ellen harcoltak. Egyébként még a háború után is, tehát 1945 májusa után is, még 46, 47, 48-ban is voltak csoportok, akik az erdőkben partizánként a szovjetek ellen harcoltak. 1954-ben következik be a következő érdekes dolog a Ukrajna történetében, amikor Hruscsov állítólag azért, mert így fizette volna ki azokat, akik támogatták őt a hatalmi harcban, a Krím-félszigetet egész egyszerűen, ami egyébként soha nem tartozott Ukrajnához, egész egyszerűen az Ukrán Szocialista Szövetségi Köztársaság részévé tette. Ukrajna ezután ugyanolyan fejlődésen, ugyanolyan átalakuláson ment keresztül, mint a Szovjetunió többi részei. Egy picit fejlettebb, egy picit nyugatiasabb volt ez a régió, mint mondjuk az orosz vagy a közép-ázsiai régió. De itt következett be például 1986-ban az a szörnyű tragédia Csernobilban, ami majdnem fél Európát lakhatatlanná tette. Azt mondhatjuk, hogy a véletlenen, meg a gyorsaságon, meg rendkívül sok embernek az élete árán sikerült elfojtani ezt a rendkívül veszélyes, ezt a veszélyforrást. Gorbacsov 1985-ös hatalomra kerülése után ugye megindult a peresztrojka és a glásznoszt, minden átalakult, lassan megszűnt a Szovjetunió, először független államok közössége lett, majd 1991. augusztus 24-én kikiáltották a független Ukrajnát. Én csak idáig szerettem volna bemutatni Ukrajna történetét, azért, és ezt is csak azért, hogy egy picit jobban értsük, hogy mi történik ebben a háborúban, amely nemrég kezdődött. Köszönöm a figyelmet.